egy biztonsági kapcsolóval akadályozta meg a másodpilóta, hogy a kapitány bejusson a pilótafülkébe. A számkódos zárat 2001. szeptember 11-e után vezették be a fülkék ajtaján, de hiába a kód, a fülkén belülről bármikor letilthatják annak használatát. Egyébként a fekete doboz felvételein az is hallatszik, hogy mielőtt a kapitány kiment volna, teljesen nyugodt volt a hangulata a pilótafülkében. A lezuhant Airbus egyik fekete doboza, az ezen tárolt hangfelvételekből az derült ki, hogy az út első részében nyugodtan beszélgettek a pilóták. Azután az egyik pilóta kiment a fülkéből, majd amikor vissza akart menni, már nem tudott. Kopogott, majd dörömbölt, de nem jutott be. A New York Times-nak nyilatkozó egyik vizsgáló szerint utána már csak a csendet hallani a szalagon. Demeter Csaba, a Magyar Pilótákat Tömörítő Egyesület vezetője szerint a pilóták útközben csak mosdóba szoktak kimenni a fülkéből, illetve a hosszabb utakon azért, hogy kinyújtóztassák a végtagjaikat. Ez teljesen normális. Az Airbus videója azt mutatja meg, hogyan működik a pilóta fülke ajtaja. A kint rekedt pilótának alapesetben egy kód segítségével ki kellett volna tudnia nyitni az ajtót, de a fülkében lévő másik pilóta ezt ezzel a kapcsolóval megtiltotta. A gép percenkénti süllyedésével kapcsolatban a szakértők már korábban is azt mondták, hogy ezt robotpilóta hajtotta végre. Demeter Csaba azt mondta, a robotpilóta azt csinálja, amit előtte beleprogramoztak. Igaz, előfordulhat, hogy megzavarodik. Én is tapasztaltam már sajnos az én karrierem alatt olyat, hogy a gép magától kezdett emelkedni, pontosan azért, mert egy telefon be volt kapcsolva fedélzetten, és ez olyan interferenciát okozott, hogy a gép ezt tette. Ahogy ez kiderült, itt szó sem volt sem a robotpilóta, sem pedig a repülőgép meghibásodásáról. A másodpilóta szándékosan vitte süllyedésbe a gépet.